Vegyük elő a fegyvereinktől, feszégyeljük. Halleluja. Hát a mai napon az Úr cselekedni fog. Cselekedni fog az Úr. Halleluja. És legyünk már úgy, mint Sámuel, a próféta, hogy nem engedőd lehessen az ige. Halleluja. Kezdjük a Zsoltárok 149. 4. vers. Amíg megkeresitek, imádkozok. Atyám, hálát adok ezért a közösségért, és köszönöm, Uram, hogy Te megmondtad, Uram, hogy meghagyol, mindenhol hagyol magot. Ez a Te dicsőséged, hogy mindenhol marad mag. Halleluja. És nem egyedül vagy az Úrban. Mert Isten gondoskodik, és magot ad a magvetőnek, kenyeret az éhezőnek. Ő minden időben ad magot. Zsoltárok 149. 4. vers. Mert kedveli az Úr az ő népét, a szenvedőket szabadulással dicsőíti meg. Szereti az Úr az ő népét, a szenvedőket szabadulással dicsőíti meg. Ha úgy vagy itt, hogy nem akarod a bűnödöt vinni tovább, de le akarod tenni a kereszthöz, akkor a legjobb helyen vagy. Mert Isten megszabadít téged. És hogyha átnéztek a másik oldalára a Bibliába, 147. Zsoltár, 10. versétől, nem a paripák erejében telik a kedve, nem a férfi lábszálaiban gyönyörködik, hanem kiben gyönyörködik az Úr? Az őt félőkben, halleluja! Az őt félőkben gyönyörködik az Úr, akik kegyelmében reménykednek. És azt mondja a 19. vers, kicsit lejjebb, közli igéit Jákóbbal, törvényeit, végzéseit Izraellel, vagyis velünk is veletek, Izrael, Isten harcosai. Nagyon fontos, hogy nézel magadra. És nem tesz, mint hogy a Szent Szellem mondta, hogy nem tesz így egy néppel sem, csak Izraellel, Istennek a harcosaival. Ezért bátorodjon a mi szívünk. Nyissátok ki a Ézsaiás 58. részénél. Hálás vagyok az Úrnak, mert a mai napon gondolkoztam. Beszéltünk Gyula testvérhoz, hogy fogok jönni, és már reggel buzdítottam a szívemet. Tehát nem csak úgy vagyunk, hogy elmegyünk egy alkalomra, hanem a lelkünket buzdítsuk. Ézsaiás 58. 6. vers. Ézsaiás próféta 58. rész 6. vers. Károli fordítás szerint 707. oldal. 707. Hát nem ez a bőt, amit én kedvelek. Figyeld, hogy Isten milyen bőtöt kedvel. Hogy megnyisd a gonoszságnak bilincseit, az igának a köteleit, megoldjad, és szabadon bocsásd az elnyomottat, és hogy minden igát szétépjetek. Halleluja! A mai napon minden iga szét lesz törve. Jézus Krisztus nevében. Ha úgy jöttél ide, hogy neheztelsz, akárki is a családban. Mert a Biblia azt mondja a szívről, hogy bizony gonosz az. És vezettek minket a Szent Szellem által. Mert ez a szív meg tud haragudni. Még a hívő szíve is. Mert az ige a hívőknek íródott. Elsősorban. És azt mondja az Úr, hogy hát ezt szeretem én. Amikor megnyitod a gonoszság bilincseit, elhagyod a gonoszságot, fölkészülsz, átadod a szívedet nekem, hogy én megmossam a bárány vérével, hogy megszabadítsalak, mert akit a Fiú megszabadít, az valóságban szabad. És ez nem játék. Ez nem játék. És azt mondja az Ézsaiás 58.11, és vezérel téged az Úr szüntelen, megelégíti lelkedet, nagy fáradtságból is, csontjaidat megerősíti, olyan leszel,
mint a megöntözött kert, mint vízforrás, melynek vize nem fogy el. Mennyire szeressük ezt a képet, mikor megnézzük a kertünket, és teli van nem és gyümölcsökkel, paradicsom, paprika, palánta. De nekünk is meg kell tennünk, át kell adni a szívünket. És akkor azt mondja az ige, akkor felhasad, mint a hajnal a te világosságod, és meggyógyulásod. Akkor szabad leszel. Halleluja. Szabad leszel. És még egyszer, hát nem ez a bőt, amit én kedvelek, hogy megnyisd a gonoszságnak bilincseit, az igának a köteleit megoldjad, és szabadon bocsásd az elnyomottat, és minden igát széttépjetek. Halleluja! Azért jött az Úr, mint hogy ki is jelenti az Ézsaiás 61-ben és a Lukács 4-ben is, az Úr szelleme van én rajtam. Fölkent, hogy evangéliumot hirdessek. Halleluja! Hogy a sötétségből kihívjam a világosságra az ott lévő népet, mert eljött az Úr, halleluja! És mint hogy az ige is mondja, ma teljesedett be az írás a fületek hallatára. Igaz, hogy az Úr már eljött, de lehet, hogy a mai napon most jön el hozzád az Úr, a feltámadott Krisztus, aki meggyógyít, aki megszabadít, és vezérelni akar téged, szüntelen, megelégíti a lelkedet a nagy szárazságban, csontjaidat megerősíti. Nézd, milyen idők vannak, félnek az emberek. És bocsássatok meg, hogy az olyan lámpás, amiben nincs olaj, csak valamilyen van, semmire nem való, kidobják és megtapossák az emberek. Nézzétek meg! Nem az a keresztény, aki jobban fél, mint a világé. Nekünk erősnek kell lennünk az Úrba. Ismeritek az igét a Máté evangéliuma 25. részében, amikor a lámpásokról beszél. Egy-két igeverset felolvasok belőle, jó? Máté 25-nél nyissátok ki. Halleluja! Köszönöm neked, Uram, hogy te vagy, aki meggyógyítod a szíveket. Te vagy az, aki megeleveníted. Tudjátok, hogy az Úr azért jött, hogy megkeresse, aki elveszett. És lehet, hogy itt ülsz bent, és mégis el vagy vett fel. Mert bókolni már jól tudsz, meg bólogatni. És azt mondja a Máté evangélium a 25. részében, akkor hasonlatos lesz a mennyek országa a 10 szűzhöz, akik elővették a lámpásaikat, és kimentek a vőlegény elé. 5 pedig okos, 5 pedig bolond. Hívőkről beszél. Az eszesek vittek a lámpásaikba együtt olajat az ő edényeikben. Később pedig a vőlegény mindjárt elaludtak. Ez nem egy sima várakozás. Ez a mostani korszak van. Várjuk a vőlegényt, és bálmosodnak. Ez egy démoni horda. Bejön a félelem a szívbe, ahogy a testvérem kritikát Gyula. Bejön a félelem, bejön a bizonytalanság. Hát, nem is biztos, hogy Krisztus valódi. Pedig betöltött a Szent Szellem. Akkor nagyon valódi volt, akkor nagyon felbuzdultál. És most arra meg elfogyott. Azért van, mert az okosok vittek a lámpásaikba olajat. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy mikor hazamész, akkor olvasd át az Istennek a beszédjét, akkor dicsérd az Urat, akkor élj egy szent életet, kötelezd el magad az Úrnak, mert ne felejtsétek el, Isten azért választott ki, hogy számára egy elkülönített edények vagytok. A kutya táljából nem szívesen enni, ugye? Mi Isten számára elkülönített edények vagyunk. És a testvére mondta, nem ehetünk a világ asztaláról, hanem az Úr asztaláról, csak az Úr asztaláról. És mit jelent, hogy az Úr asztala? Az Istennek az igényének a tanulmányozása. Leírom, lejegyzetelem, és elolvasom, hogy mit mond az Úr.
És tudjátok, mit mondok? Mikor olvasod az igét, nem is veszed észre. Öröm jön a szívedbe. Öröm jön a szívedbe, kimegy a szomorúság, kimegy a csüggedés. Ez a szabadítás. Ez egy speciális fajtája, amit maga Jézus Krisztus munkája. Amikor szembenézünk az igével, az Úrnak a jelenlétében vagyunk. És ha alázat van a szívedben, Uram, köszönöm. Ó, de jó. Akkor én lehetek okos szűz. Lehetsz okos szűz. Mert olvasod az igét, és megcselekszed az igét. És Isten ad bátorságot, hogy kimond az igét, hogy megvald az igét. Mikor látod egy szenvedőt, és nem az lesz, hogy a félelem vesz előtt rajtad. Hát, a gyülekezet olyan jó volt hallelujázni, de most már nincs erő. Na, ezek a buta szüzek. Ezek a buta szüzek. Mert megengedték, hogy az edényből kifogyjon az olaj. És nézd meg, hogy folytassa az 5. rész. Máté 25-öt. Később pedig a vőlegény mindjárt elaludtak. Olyan démoni viharokban vagyunk, félelem, csüggedés, szegénység, nem lesz mit tenni a jövő héten, máma még van, aztán holnap nem tudom, hogy mi lesz. Az eszesek 9. vers, az eszesek pedig felelnének, mondván, ne talán nem lenne elegendő nekünk is, és nektek, menjetek inkább az árusokhoz, és vegyetek magatoknak olajat. Amíg itt van az alkalmas testvér. Milyen jó mondta Gyula? Igen, Szlovákiában nem tudnak összegyűlni. Nagyon nagy dolog az. Mi meg összegyűlhetünk, ha kell 50-en is. Hirdethessük az igét. Olvashassuk az igét. Megvalhassuk az igét. Mikor a kórházba kerültem, volt időszak, amikor azt mondták, ki nem mondta Jézus nevét, se az öltözőben, se volt ki nem mond. És eltelt másfél év, és valamit úgy szól a főnököm, hogy a végén a Isten tiszteletnek, akkor gyere már fel, majd dolgozni is kéne. Mondom, mindjárt megyek. Jó, azt mondja. Az Isten igéje nincs bilincsbe verve. Mikor kihirdeted, Isten jó. Jézus szeret engem. Lehet, hogy bolondnak néznek, 5-ször mit kell dolgoznom. Szíjat hasítanak a hátakból, de ez számodra ott a Krisztus keresztje. Kicsúfolnak, kigúnyolnak. Egyszer kérdeztem az Urat hasonló témában is, azt mondta János evangéliumában, hogy ezt ezért teszik veletek, mert nem ismernek meg engemet. Ha ütni kell, ha csúfolni kell, mindenki jelentkezik. Ha szeretni kell, az akaratnak vannak. Akkor nincs semmi. És olyan csodálatos a mi magunk, hogy gondoskodik, hogy legyen eledeletek, legyen igétek, legyen bizonyságotok. És hogy a mai napon is kaptam ezt az igét az Ézsaiás 58-ból, hogy széttörni a gonoszság bilincseit. Mindenki jól tudja, hogy miben jár, mit kell elhagynia, hogy el tudjunk az Úrral menni, testvérek. Hogy el tudjunk az Úrral menni. Ez komoly dolog. És még komolyabb, hogy mennyien vannak, itt is látom, hogy mekkora ez a roma telep, és nekünk van felelősségünk, hogy hogyan élünk. És hogyha nem kell ezt az igét megkeresni, a 112. Zsoltárban van. Hős lesz annak magva a földön. A hívek nemzedéke megáldotik. Gazdaság bőség lesz annak házában. Az igazakra világosság fénylik a sötétben. Attól, aki irgalmas, kegyelmes. Mivel soha nem ingadoz az igaz, örök emlékezetbe lesz. Semmi rossz hírtől nem fél, a szíve erős, az Úrban bizakodó. Tudjátok, mit mondok nektek bizonyságban? Hogy minden javom a magvetésből származott. Ezt nagyon komolyan mondom. Minden a magvetésből származott. Akkor azt mondtam az Úrnak, hogy nincs Bibliám,
Akkor elmentem egy családba, hirdettem az evangéliumot, megkentem olajjal, meggyógyult. És sose néztem volna ki, mert olyan volt a házom, mint egy vécel, bocsánat. Szóval Vili, bázd meg, neked jó volna, mert nekem nem kell. Ez zsűrű Bibliát. És abban az időben én nem bírtam megvenni magamnak. Mondom, Uram, szóval se jutok. És ez csak az egyik oldal. Minden a magvetésben, minden a magban van benne. Mikor hirdeted az igét, mikor bátorságod van, de ott van bátorságod. Úgy, hogy Istennek a jelenlétében vagy. Ő okos szűzbe benne vagy. Mert az ige beszél róla, és fele-fele, és jön a vihar, amiről Gyula pásztor is beszélt. De mi átmegyünk Dáviddal, mint hogy énekli a Zsoltárokba. Még a kőfalon is átugrok. És higgyétek el, hogy a mi életünk mostanában teli kihívás. És nem azt mondom, hogy minden helyzetben nevetek, de az öröm van bennem. És azt mondom a Pálomnak, hogy tudod, lehet, hogy nem nevetünk a próbában, a nehézségben, de jobb emberekké váltunk Isten dicsőségére. Jobb emberekké váltunk. Jobb. Istennek legyen hála, dicsőség, hódolat, imádás, hogy jobb emberekké váltunk. És nehogy azt hidd, ha kevesebbet szenved el, az neked jobb lesz. Nem. Jézus Krisztusról is azt olvasok, hogy esedezve imádkozott. Hangos kiáltások közepette. El kell szenvednünk a hitnek az iskoláját, testvérek. El kell szenvednünk. Tudod miért? Mert az igaz emberé még van, aki meghalna. De a bűnös emberét, aki kint van, aki fél, és lehet, hogy nem kell semmit csinálnod, csak telve Istennek a jelenlétével megsimogatod a vállát, vagy rámosolyogsz. És ennyi elég, hogy az ő neve, Jézusnak a neve, ott legyen a szívébe. Mert lehet, hogy abban az emberben belerugdaltak. És jól tudjuk. Bocsánat, hogy a roma nép milyen lenyomott nép. Nekünk szeretnünk kell az embertársainkat. Mert hogy is marad bennünk az Isten szeretete? Tudod, hogyan tudsz az Istennek jót tenni? Hogy szereted az embertársadat. Pont azt a nyomorultat, pont azt a retkeset, azt a büdöset. Hát látod, hogy mi nem kapott egy simogatást, és én is találkozom olyanokkal, hogy a testvérem is mondta a kórházba, sok halállal találkozok, elmúlnak, és van, aki bent is gyógyszert szed, iszik. Dicsőség az Úrnak meg, olyan frissen tart, és ne értsétek félre, amikor halottat is kell levinni, akkor a Szent Szellem érzem a jelenlétét bennem, és nem tudok figyelni semmitől. És ez csodálatos dolog. És ugye én ott vagyok a betegek között, teljesen mondtad, hogy nyaki. És látom azt, hogy meghalnak, egyik nap van, egyik órában él, a másikban nem. De megtapasztaltam egy olyan természetszerűen jelenlétét az Úrnak, akkor bementem egy nagyon súlyos beteghöz, mint Illés próféta. Istennek az ereje rám szólt teljesen. És azt mondtam, hogy kibírtam volna repülni a testemben. És megáldottam, megszerelkéltem, megsimogattam az arcát Isten dicsőségére. Mert nem tudnak bevinni hozzá. Valamikor senki nem megy be. És tudjátok, azt mondja Jézus, hogy csak az én nevemben egy pohár vizet adtok. Az ember azt mondja, ó, mi az a kis víz? Adtam úgy Isten dicsőségére egy 92 éves asszonynak, egy napja imádkodik valakinek. Mert senki nem adja meg, és könyörülsz. És a Galata 5. rész 6. vers azt mondja, mindenkivel tehetek jót. De legfőképpen a te hittestvéreinkben. Ugye? És jónak a cselekvésében megfáradhatunk. Elfáradnak a legkülönbek is. Emberek vagyunk. De Isten azért adott eklésiát, azért adott a kihívottakat, anyákat, apákat, bátyokat, hogy szeressük, akit az ördög megsebezett, akiket a világ megsebezett, és olyan találóan mondja Jézus, hogy onnan tudják meg, hogy Krisztus éli, szeretik egymást. Szeretik egymást.
A 103. Zsoltát keressétek ki, amit felolvasok még